A méhecske. A méhecskék élete csodálatos. Ha a kertben a zümmögésüket halljuk, azt jelenti, tavasz van. Virágoznak a fák, kellemesen süt a napocska, csicseregnek a madarak. Ilyen hangulatban dolgoznak a méhek szorgosan, virágról virágra szállva nektárt gyűjtenek. Hogy mézet készítsenek belőle. Közben a testükre rátapad a virágpor, ezáltal be is porozzák a növényeket. Amelyek így teremnek nyáron gyümölcsöt. Egy házi méh család olyan népes, mint egy kisváros. A kaptárban, ahol laknak, mindenkinek megvan a helye. A legfontosabb méhe a királynő. Ő rakja le a petéket, és belőlük kelnek ki a dolgozók, akik aztán milliónyi virágot látogatnak meg. A méh királynő így a családban levő összes méh anyukája. Érdekes szerepük van az úgynevezett felderítő méheknek, akik új élelemforrás, illetve szálláshely felkutatásáért felelősek. A felderítő út eredményéről egy jellegzetes tánc segítségével számolnak be a többieknek, a talált nektárból pedig kóstolót adnak a társaiknak. Érdemes tisztázni, hogy a méhek a mézet maguknak gyűjtik. Télire, hogy legyen majd mit enniük. Mivel viszont az ember is szereti a mézet, csalafinta módon, hát néha elcsenjük tőlük. Ilyenkor ők kezdhetik az egész nektárgyűjtést előről. De azért cserébe a méhészek is hálásak. Bőséges eleséggel jutalmazzák a méhecskéket. Akik így visszakapják a tartalékukat, csak kicsit más formában. Ezért tekinthetőek a méhek házi állatnak. Hiszen összességében mindenki jól jár, a virágok beporozva, a méhecskék biztonságosan kitelelve,
a gyerekek pedig jól lakva.